Na sziasztok még egyszer, Micu. Szia, Micu, Ádám. Ádám az én hősöm és a kicsi csapat. Ádám, mit csinálsz itt ebben az igen furcsa öltözetben nálunk Börgöndön? Áruld el nekem. Nem tudom még szerencsére. Nem tudod még? Várjál, én kitalálom. Legény búcsú? Ne! Jól van, hát akkor tudjuk az alkalmat. Legfontosabb dolgot elmondtam. Igen, hogy 5 ponton leszünk összekötve. 5 ponton? Igen, ezt mondtam neked? 5-et is tudod, hogy mi? Csak gondolod, mi? Srácoktól kaptad egyébként ajándékba? Igen. Akkor meg kell, hogy kérdezem a srácokat, mi legyen Ádámnak, ajándék vagy büntetés az ugrás? Sorban, hadd halljam! Büntetés az utána jön szerintem ajándék. Ott ajándék? Hoztam felnőtt pelenkát. Oké. Tudunk ide mi az, hogy büntetés? Tudjátok, hogy mi a büntetés? Nem, az ajándék. Ez ajándék? Te ajándékra szavazottál? Ott van ez büntetés. Jó, haver, te vagy az én emberem, igazából. Büntessük meg rendesen. Na, hát akkor Ádám kívánok egy nagyon jó ugrás, neked nem is szaporítom tovább a szót. Együtt is onnan. Grenade, thrown in a hurricane, spinning in chaos, trying to escape the flames. Yesterday is gone, faster than the blast of a carnal. And when the scars heal, the pain passes. As hope burns, we rise from the ashes. Darkness fades away, and the light shines on a brave new day. Our future's here and now. Here comes the countdown. Sounding off this is the call. Rise in revolution. It's our time to change it.
colors of bloom shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you could lend a hand in return for grace. It's a beautiful day. Sky falls, you feel like it's a beautiful day. So let it get away on the road, but you've got no destination. You're in the mud, in the maze of her imagination. Your love is down, even if that doesn't ring true. You've been all over, and it's been all over you. It's a beautiful day. Don't let it get away. It's a beautiful day. Aj, de király vagy! Nos, már milyen volt az ugrás? Isten király! Fogd meg egy picit, Jár mindenem, basszus! Szívem, fejem, agyam, úristen! Na, Gyerekek. Ádám, gratulálok! Megcsináltad. Nagyon egy szépen törnyös köszönöm. lettél. Úristen, srácok, imádlak titeket, köszönöm szépen, Tori meg bocs, majd valahogy megoldjuk. Ádám és a Tendentin, szevasztok! Köszönöm. Canyons broken by cloud. See the tuna fleets clearing the sea out. See the bedroom fires at night.